Sziasztok! Üdv ebben a Miket ettünk videóban, és bocsi a hangomért, de egy jó pár napja meg vagyok fázva, ma már vagyok olyan állapotban, hogy beszéljek a kamerába. Nem szerettem volna tovább húzni már ezt a videót, hogy ezt befejezzem, mert ezek még olyan Miket ettünk részek, amik november vége, december elejéről vannak. Tudjátok, ezek azok a felvételek, amik nem kerültek bele semmelyik másik videóban így a csatornámon, de, mint mondtam, szinte mindig mindent felszoktam nektek venni, és akkor egy ilyen havi összesítőbe beleteszem azokat, amik nem kerültek be sehova. És ezek most ilyen november vége, december elejéről vannak, és már sokkal előbb szerettem volna, hogy ez a videó kijöjjön, de egyszerűen nem tudtam kamera kompatibilis lenni, nem csak kinézetre, de hangra is. Viszont úgy gondoltam, hogy talán a mai napon már ez így elfogadható. Vágjunk is bele, és akkor mutatom, hogy miket gyűjtöttem itt össze nektek. Az első étel, amit mutatok, az semmi extra, egy borsófőzeléket készítettem. Volt egy ilyen negyed csomag kis borsóm, fagyasztott borsóm a mélyhűtőben, illetve 1 kiló borsót tettem még hozzá, tehát egy szép nagy adag lett. 2 napig, 3 napig ettük is, vagy ahogyan én csinálni szoktam, az, hogy fele-fele arányban van benne víz és tej, illetve én csak 1 evőkanál cukrot rakok bele, tehát nem szeretjük túl édesen, és amint láthattátok, piros paprikát is rakok bele, mert azt se szeretem, hogyha ilyen nagyon sápadt a zöldborsó főzelék, és egy pici petrezselymet szórtam még így a végére. Amit csináltam most hozzá, az egy fasírt, halál egyszerű, só, bors, egy kis fűszerkömény, fokhagyma, por, piros paprika, egy tojás, ezt fél kiló húsból csináltam, nekünk ez így 2 napra bőven elég szokott lenni, egy 6-7 darab fasírt kijön belőle simán, és akkor csak egy kicsit megforgattam zsemlemorzsában, és így sütöttem ki bő olajban. Én általában inkább kisebb fasírtokat szoktam csinálni, így biztosan át is sül, meg talán így gusztusosabb is enni, mint hogyha megpróbálom minél nagyobbakra csinálni, csak hogy hamarabb elkészüljenek, tehát láthatjátok, hogy jó pár darab lett. Amúgy szerintem a fasírt az olyan, amit hidegen is, szendvicsbe is tudok enni simán, tehát hogyha a borsó főzelék el is fogy esetleg, de a fasírtot így reggelihez vagy vacsorához is kenyérrel, meg zöldségekkel simán meg tudom enni, szóval soha nem baj, hogyha marad belőle. Úgyhogy ez volt aznap, meg hát még másnap is bőven az ebédünk. Én szeretem, hogyha egy picit hígabb talán első nap a zöldborsó főzelék, mert másnapra még sűrűbb lesz, úgyhogy ezért szoktam így az első nap egy picit hígabbra hagyni ezt a főzeléket. 1000 éve nem csináltam már piskóta tekercset, és szerintem ez is azok közé, a sütik közé tartozik, amit pikpak össze lehet dobni. Én ezt most 7 tojásból csináltam, sárgáját külön felvertem a cukorral, a fehérjét külön felvertem, utána összekevertem mindent, és raktam hozzá a lisztet. Igazából ahány tojás, annyi evőkanál cukor, és annyi evőkanál liszt. Nem bonyolítom túl, ebben még sütőport semmit nem raktam, meg természetesen egy csipet sót, és ennyiből áll számomra a piskóta tekercsnek az alapja, tehát tényleg nem kell túl bonyolítani. Szépen belekevertem a tojás fehérjét, és akkor egy nagyon szép kis masszát kaptunk. Én már úgy rájöttem arra, hogy 7 darab tojás kell nekem ahhoz, hogy ebbe a nagy tepsimbe beletegyem, és hogy szép vékonyra süljön a piskóta. Mindig ehhez a recepthez nyúlok, szerintem ez a legegyszerűbb, nem kell túl gondolni, és akkor kb. Egy ilyen 15-17 percet sütöm 180 fokon. És még így melegen igyekszem feltekerni, hogy úgy hűljön ki, hogy utána könnyebb lehessen megtölteni. Cukorral szoktam egy kicsit leszórni a konyharuhát, amiben beletekerem, és akkor igyekszem minél szebben leszedni róla a sütőpapírt. Hála Istennek, általában ez elég könnyen szokott menni. Nagyon ritkán van, hogy ezt úgymond elrontom, és nem jön le róla rendesen, úgyhogy örülök, hogy ez mindig jól sikerül. És most lekvárral csináltam, baracklekvárral, mert anyu mindig csinál nagy mennyiségben, és az mindig van itthon, tehát baracklekvárt soha nem veszek a boltban, de már volt, hogy csináltam gesztenyés töltelékkel is, tehát éppen ami van itthon, és általában tojás, liszt és cukor meg mindig van, tehát a piskóta az egy olyan süti, amihez könnyen hozzá lehet nyúlni, és össze lehet dobni valami egyszerűt. És akkor amikor kihűlt, széttekerem, és megpróbálom egyenletesen
osztani benne a baracklekvárt. Általában mindig egy ekkora üveg, amit most a kezemben láthattatok, ez bele szokott menni, és akkor max, amikor tekerem fel, akkor lehet, hogy egy kicsit túl folyik, vagy hogy valahol ki akar szökni, akkor azt kiszedem, de ez így teljesen jó volt mennyiségileg, és akkor így legalább elfogyott egy üveg. Amit talán legközelebb másképp csinálok, hogy jobban megmerem nyomni az elején a piskótát, hogy ne legyen kicsit ilyen űr a piskótában, majd látni fogjátok, amikor felvágom, de ettől függetlenül nagyon finom volt, csak már itt láthatjátok, hogy nem mertem annyira megnyomni, mert féltem, hogy eltörik a piskóta, és gondoltam, akkor inkább legyen szép, és nem baj, hogyha egy kicsi hézag marad benne, de így is nagyon jó volt, és ez például szerintem nagyon jó süti azért is, mert hát nem szelem fel előre az összeset, és így 2-3 napig is finom, friss marad a piskóta, hisz nem szárad ki, mert mindig csak akkor vágok belőle, amikor szükséges. Én nem szoktam pluszban még porcukrot szórni rá, mert az is csak plusz cukor, nekünk ez így is teljesen megfelel, és egy pár órát hagyom így állni, miután megtöltöttem, csak hogy biztosan tartsa a formáját, és akkor amint láthatjátok, itt szelés közben a belsejében van egy kis hézag, de talán ettől el lehet tekinteni, mert amit láthatjátok, nagyon szép egyenletes a piskóta, tehát szép kis piskóta tekercs lett, én úgy gondolom. A következő az igazából kicsit magyaros, kicsit ázsiai, rántott húst fogok csinálni, illetve volt itthon még cukkini, és akkor gondoltam, ha már itt olajozok, meg panírozgatok, akkor azt is bepanírozom, és akkor ezeket kirántottam. Miután ez megvolt, utána meg a rántott húst magát egy ilyen miszós pácba fogom megmártani, és ettől egy ilyen szaftos, ropogós húst kapunk. Közben a háttérben fő a rizs természetesen, hála a rizsfőzőnek azzal külön nem kell foglalkozni, illetve csinálok egy kis káposzta salátát még mellé, azt is csak annyi, hogy egy picit besózom, beecetezem, és akkor az egy ilyen köret hozzá. Tehát jó nagy adag lett, tehát ezt is ettük egy jó pár alkalommal. És akkor ez a miszós paszta, amiben megforgatom, ennek a receptjét természetesen a leírásban majd megtaláljátok. Ezt csak így szépen megmártogatom, és úgy szoktam tálalni, hogy előre egy kicsit így felszelem, mert ezt a fajta kaját mi pálcikával szoktuk enni, akár mennyire fura is, vagy sem. És akkor az Ákosnak természetesen 2 szelet hús került oda, nekem meg egy, és ezt így fogyasztottuk. Annyi, hogy mindig akkor, amikor fogyasztottuk, akkor pácoltam csak meg ebben a miszós szószban, tehát hogy ne legyen túlságosan nedves a hús másnapra, tehát azt frissen csináltam mindig. Csilisbab is 1000 éve nem volt már, és most 2 konzervbabbal csináltam, mert néha van, hogy a kukorica meg a bab keveréke, de most így babosan kívántuk, illetve most egy kicsit vadabbul bántam a fűszerezéssel is, mármint a szokásos fűszereket, amiket szoktam rakni, egy kicsit többet raktam belőle, ez a sóbors, sűrített paradicsom, fokhagymapor, fűszerpaprika, fűszerkömény, ezekből egy kicsit többet raktam most, és tehát tényleg máskor is finom szokott lenni, de most sokkal intenzívebb volt az íze, illetve amit én szoktam még belerakni, az étcsokoládé, és most abból is egy 4 kockát raktam bele. Én amúgy a csilisbabot általában mindig ilyen vegyes darált húsból csinálom, már mint hogy vegyes sertésmarha darált húsból, szerintem azzal a legjobb, mert a sertéssel néha van, hogy túl zsíros lesz, a sima marhával meg inkább szárazabb, szóval én ezt a vegyes kombinációt szeretem nagyon. És miután belerakom a babot, hogyha még úgy érzem, hogy szükséges egy kis plusz vízt hozzárakni, akkor ragok, hisz hát legyen azért szaftja is, tehát ne legyen túl száraz ez az egész, és akkor azt, amit láthatjátok, raktam még pluszban hozzá itt a vége felé. A babot általában én az utolsó 10 percben rakom csak bele, mert ennek igazából nem azt mondom, hogy nem kell már főnie, de tényleg csak át kell melegedjen, és egy kicsit szívja magába ezt a szaftot, tehát itt nem szoktam már, nem tudom, még egy órát így rotyogtatni, hisz semmi értelme, mert az se jó, hogyha a babot meg akkor így teljesen szétfőzöd. És amit most csináltunk még pluszba, az az, hogy
reszeltem rá sajtot, illetve természetesen finom, friss, házi kovászos kenyérrel fogyasztottuk, és sajtot reszeltem pluszba rá, és így ettük. Nem szoktam túl csilisre csinálni a csilisbabot, én inkább fűszeresen szeretem, és akkor ha kell az Ákos, még mindig tud rá rakni pluszban chili szószt, szokott is, úgyhogy ő azt úgy fogyasztotta. Ez is mindig 2 napra bőven elég szokott lenni ez az adag, tehát a fél kiló darált hús, meg ez a 2 konzerv bab, ez 2 napra nekünk bőven elég szokott lenni. Hát és akkor egy magyar klasszikus gulyáslevest csináltam. Nem gondolom, hogy túl sok újat tudok mondani vagy mutatni. Én így szoktam csinálni, hogy a hagymát ledinctelem, megy rá a paprika, paradicsom, éppen amennyit úgy érzek, hogy rakok bele, vagy amennyi húst éppen használok, tehát pontos receptem tényleg ehhez sincsen, és hogyha van itthon ilyen fokhagymakrém, vagy gulyáskrém, vagy sűrített paradicsom, ezekből is így érzéssel szoktam rakni, egy-egy evőkanálnyit kb. Én azt gondolom, hogy rontani nem ront rajta, és lehet, hogy most némelyikben van egy kis tartósítószer, de szerintem ez ad neki egy plusz ízt, és nem lesz annyira átlátszó és gyenge a gulyásleves. És akkor miután mindent szépen ugye összekevertem, akkor mehet rá a hús. Most lapockát használtam, azt hiszem, hogy kb. Egy ilyen 600 g lapockát raktam bele, és ezt hagyom főni hát egy jó órát, így csak önmagában, miután egy kicsit felöntöttem vízzel, és csak utána rakom bele a krumplit meg a répát, hisz teljesen különböző időben főnek meg a dolgok, és azt se szeretném ugyebár, hogy a répa meg a krumpli nagyon puha legyen. Úgyhogy én így csinálom a kis gulyáslevesemet. Ez van annyira gazdag, hogy mi ezt tesszük főételnek. Tehát nagyon ritkán van, hogy én ezután még csinálok valami desszertet vagy édességet, inkább ebből szedek akkor vagy 2-3 tányérral, de akkor ezzel szeretek jól lakni, főleg ilyenkor, amikor ilyen hidegek vannak, akkor ez nagyon jól esik. És ez is olyan, amit azt gondolom, hogy sokan gondolják így, hogy másnap még finomabb. Erős pistánk is szokott lenni itthon, azt is szeretünk még pluszba belerakni, hogy legyen egy kis kikje. És most pont mondtam, hogy nem szoktam édességet csinálni, de ezt a mákos gubát, ezt nem a gulyásleveses nap után csináltam, csak ezt így külön felvettem nektek. Azt hiszem egy ilyen 8-9 kifliből csináltam, most hirtelen nem emlékszem, és megcsináltam külön hozzá ezt a vaníliás teljes öntetet, viszont annyit már most elmondok, hogy még pluszban a sodót azt nem rendes tojásból csináltam, hanem én azt szoktam csinálni, hogyha nem szeretnék annyi tojást elhasználni, mert hát ekkora adaghoz rengeteg tojásra van szükség, akkor én a sodót, azt konkrétan vanília pudingból csinálom, csak annyi, hogy hát egy fél liter tejjel többet adok hozzá a vanília puding porhoz, és akkor nem lesz annyira sűrű, egy finom híg sodót kapsz igazából, tehát mi nagyon szeretjük így is, és így legalább, hát igen, nem annyi tojás lesz használva, de attól még ugyanolyan finom. Már tudom nagyon jól, hogy ehhez a tepsimhez legalább egy ilyen jó 9 kiflire van szükség. Ez szerint szoktam bekeverni a mákot a porcukorral is, és akkor ameddig lehet, addig rétegezem, és szórom, és öntöm a tejjel meg a mákkal, és akkor megy a sütőbe egy 200 fokon, egy ilyen 25-30 percet, amíg úgy látom, hogy a kiflinek a teteje kezd egy kicsit megpirulni, mert mi szeretjük, hogyha egy picit meg van pirulva a teteje, és az sem baj, hogyha a végén nem az van, hogy ilyen folyékony masszát kapsz, hisz menni fog rá a sodó, ami ad neki egy nedvességet, úgyhogy mi így szeretjük nagyon enni, és akkor van, amit már így előre kiporciózok, mert kaptak anyósomék is belőle, és akkor egy-egy jó nagy adagot félretettem, de mint láthatjátok, bőven maradt még nekünk is, és akkor itt például rögtön ráraktam az öntetet, és így kapták meg, mi meg akkor raktuk rá az öntetet mindig, amikor fogyasztottuk. Nagyon, nagyon szeretjük, hát nem a diétásabb desszert, de nagyon szeretjük tényleg meg. Hát pikpak amúgy megvan. Hogyha nem kell vaníliasodót pluszba csinálni, akkor azért ez egy elég egyszerű és gyors kis nasi. Na és akkor most, hogy ennyi hús lett fogyasztva ebben a videóban, akkor jöjjön ismételten
vegetáriánus étel. Ezt már láthattátok szerintem videóban, ez a sült zöldséges pestós tészta, amihez igazából, ha te szeretnél, nyugodtan süthetsz ki külön csirke mellett, de mi nagyon szeretjük így hús nélkül is. Különbözőféle zöldségeket összeaprítok, csicseri borsot rakok rá, só, bors, egy kis fűszerpaprika, egy kis oregano, egy kis bazsalikom, ezekkel jól átkeverem az egészet, és akkor kb. Egy ilyen 25 percig van bent a sütőben, egy ilyen 180 fokon, félúton egyszer kiveszem és átkeverem, és akkor utána készen is van. És csak hogyha ez készen van, akkor szoktam általában elkezdeni azt, hogy tésztát főzök, illetve a pestót elkezdem felmelegíteni a serpenyőben, mert amint a tészta kifőtt, mehet bele a pestóba, és akkor utána hozzáadagolom a sült zöldségeket. Most például ez a rengeteg sült zöldség, amit csináltam, ez nem mind kerül bele ide a 250 g tésztához, amit láthatjátok, nem az összeset rakom bele, kb. A felét, de a maradék fele meg teljesen jó csak így akár a reggelihez vagy a vacsora mellé enni így a szendvicsek mellé, mint zöldség, tehát nagyon szeretjük, és ezért nem is baj, hogyha nagyobb adagot csinálok, mint ami esetleg ehhez a tésztához szükséges. Aki szeretne, meg sajtot is szórhat rá pluszba, most az nekünk nem volt itthon, de még azt is elbírja. És az utolsó étel, ez is egy nagy kedvenc tavalyról, amit először csináltam, ez csirkés spenótos lazanya lesz. A csirkét azt csak forró vízben megfőztem, és utána így széttépkedtem. Utána egy fej hagymát ledincteltem fokhagymával, sóval, borssal. Lisztet rakok rá, ezt egy kicsit ugye lepirítom, és utána mehet rá a tej. Ezek után rakok bele egy leves kockát. Most, ha neked van otthon rendes alapléd, akkor ugye azt raksz bele. Kb. Egy leves kockához egy fél liter vizet öntöttem még hozzá, csak hogy egy krémes állagot kapjak, ide fog még belekerülni a spenót. Most nekem csak fagyasztott spenótom volt, de ha neked van otthon friss, azt is nyugodtan bele lehet rakni. A frissel valószínűleg gyorsabban megvan az, hogy összeesik a spenót, mint ezzel a fagyasztottal, tehát azért eltartott egy darabig, és akkor, hogyha teljesen szétment a spenót, akkor rakom bele a csirkét, ezt jól összekeverem, és akkor rakok hozzá itt még sajtot. Egy jó 2-3 maroknyi sajtot rakok bele, és nem csinálok most ehhez a lazanyához külön besamellmártást, hisz ez egy krémes állag már, tehát pluszba teljesen fölösleges. Annyi, hogy most nem csináltam friss lazanyatésztát, hanem ami meg volt kezdve csomag, azt raktam bele. Most ez egy új edény, amiben rakom ezt a lazanyát, mert általában, hogyha a sima paradicsomos alapú lazanyát csinálom, akkor a nagyobb tepsit használom, mert ahhoz már tudom az arányokat, viszont itt éreztem azt, hogy szerintem a kisebb is elég lesz, és ezért mindig össze kellett tördelnem a lazanya lapokat, igyekeztem minél jobban elosztani őket, de a lényeg, hogy ugyanúgy rétegezed, mint a rendes lazanyát, és ugyanannyi ideig, tehát egy ilyen 25-30 percig sütöttem 200 fokon, nagyon jó lett, és most lehet, hogy hígnak tűnik, de kell is ez a kis hígság úgymond a szafthoz, hisz a tésztának meg kell puhulnia, tehát ne sűrítsétek be sokkal jobban, mert akkor nincs mit a tészta felszívjon, és majd láthatjátok, amikor elkészült, és szedem ki, hogy gyönyörűen ki lehet szedni az adagokat, és nem esik, folyik szét. Ez egy nagyon nagy kedvenc lett, úgyhogy ilyet mindenképpen szeretnék csinálni itt a közeljövőben, és ezt is 2 napig ettük. A sima paradicsomos alapút azért csinálom nagyobban, mert abból van néha, hogy fagyasztok le, és amint láthatjátok, tényleg nagyon szépen lehet kiszedni, és tényleg nagyon jó volt, úgyhogy örülök annak, hogy ezt is most így kipróbáltam, még így az év vége felé, és hogy valami új került a receptfüzetbe. Ezek lettek volna akkor az ételek, amiket összeszedtem nektek még a tavalyi évről. Remélem, hogy tetszett, és hogy nem volt túl zavaró az, hogy egy kicsit orrhangon beszélek. Hogyha tetszett, megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!